Na már, gyerünk! Gyerünk már! Hát ez kész, nem indul. Most mi van? Nyugi, semmi pánik. Mutatok pár dolgot, amit otthon is megnézhetsz, és lehet, hogy megoldja a hibát. A kulcsfordításnál semmi nem történik, lehet az aksi adta meg magát. Nézd meg, világít a műszerfal. Próbálj meg világítást vagy ablakemelőt kapcsolni. Ha nem reagál, sanszosan lemerült az akku. Ha indításnál a műszerfal fényei kialszanak, és csak kattogást hallasz, akkor az nagy valószínűséggel aksi hiba. Ráadhatod a tompított fényszórót, és ha nincs fénye, az is azt jelezheti, hogy az aksi gyenge. Ha van bikakábel vagy indítókábel, és egy másik autó, megpróbálhatod bebikázni. Ne felejtsd el, pozitívat pozitívra, negatívat negatívra. Hidd el, nem egy embert láttunk már, aki csak elfelejtett tankolni. Ha kijelző szerint 0, akkor igen, ez lesz az. Automata váltósnál csak akkor indul, ha P vagy M fokozatban van. Néha elcsúszik a váltókar, figyelj oda rá. Ha ezeket megnézted, és még mindig semmi, akkor ideje profikhoz fordulni. A Kövesdánnál akár már holnapra is tudunk időpontot adni. És ha kell, csereautót is biztosítunk a javítás idejére. Foglalj időpontot most a Kövesdán Autó Service-be, kövesdán.hu.